Hát, kedves Béláim, lássuk, mit adtak nekünk a rómaiak. Gyúró vége. Látjátok, pont másfél autós. A híd még nincs kész. De utána már gyors korcsolya világbajnokságot is lehet rendezni rajta. Most hagytuk el gyúrót itt a kutyatelep mellett. Mondjuk a haladási sebesség az nyilván többszörösére ment. Na, itt komolyabb átalakítás lett ezen a szakaszon. És most jön az a meredek köves útszerűség. Most értünk föl a hegytetőre, ugye itt válik ketté a reptér környéki gombászóhely, meg az Etyek felé, az Anyás völgyek felé. Innét majd nem nagyon fogom nyomni, mert magam se tudom, hogy mi jön egy kanyar után. Láthatóan innét azért már levonultak. Na, most jön az Anyás völgybe a mély út. Azt lássuk. Innét már számomra is ismeretlen a terep. És most a Tordas Rádió kiküldött tudósítója megérkezik legkedvesebb és legmeghittebb részre. Ugyebár a tesz újabban itt szoktuk félretenni az autót, ahol a szemét is volt régen, hogy be tudjunk menni az őzlábashoz. Hú, itt aztán volt szélesítés. Én a Anyás völgybe majd visszafelé megyek be, ugye most értünk le hozzá. Nézzük először végig. Itt azért fognak ám döngetni. Ja, apró pici fekvőrendőr. A kanyar után ugye már a szőlő fog jönni. Vízelvezető árok is van. Egyébként én nem is tudom, sírjak-e vagy nevessek. Azért látnám, hogy ez jó, de megáldani nem merném. Hú, egy szép nagy egerésző szállt át a fejünk fölött, remélem a kamerába belekacsintott. Hangtalanul suhanunk. Kanyar utáni emelkedő tetején érjük el a keresztet,
Hoppácska, mondtam én ezt, hogy érjük el a keresztet. Hát, itt a mese vége. Fuss el véle. Azért most már a keresztnél megszakordulok. De úgy látom, hopp, itt egy ilyen hurkapálcika kiáll a földből. Jó van, azért nincsen még teljesen minden kész, azt a becsárját. Két holló, azt a kurva, de szépek. Na, azt hiszem, hogy be nem megyünk bele. Tudós kolléga, ez még nem az igazi. Szóval, két hollónál is a kereszt előtt vége az útnak számunkra. Kicsit laza itt még a kövezés. Good night! Jó éjszakát, itt a mese vége, aludjatok szépen, álmodjatok, mindenféle durva dolgokat. Jó éjszakát, gyerekek!